Sziasztok, Jóci vagyok, üdvözöllek a Gamer csatornámon. Legújabb videósorozatomban végigvesszük, hogy melyik évben milyen játékokkal játszottunk. Összeválogattam nektek az adott év legsikeresebb játékait, és azokból fogunk felidézni egy pár szösszenetet. Kérlek, ne felejtsél itt hagyni nekem egy kommentet, hiszen azért bőven maradt még ki játék. Kérlek, írd meg, hogy neked melyik volt a kedvenced. Meg sem állunk 2022-ig, ha szeretitek ezt a sorozatot. Réges-régen, az ősi birodalom utolsó napjaiban, a technológia túlnőtt rajtunk, az emberiség hanyatlásnak indult. Ahogy a tűz pusztítja el a tarlót, az ősök tudását elrejtették mostanáig. Rögtön egy kis csalára kezdenem ezt a videót. Az Imperium Galactica 2 1999. decemberében jelent meg. Az 56 kilobyte magazin viszont 2000. január 1. számában hozta le a cikket. A játék volt a címlapon is. Minden magyar gamer szívének egyik legkedvesebb szeglete az űrstratégia koronázott királya, az Imperium Galactica 2. Elképesztő látvány volt. Magyarul beszélő, háromdimenziós grafikájú, 4 CD-s mestermű. A célunk az űr kolonizálása és meghódítása volt. 3 faj közül lehetett választani, mind-mind másban voltak erősek. Az emberek, akiket itt Solariannak hívnak, gyorsan és olcsón tudnak kutatni, fejlődni. Így viszonylag gyorsan tudnak flottát képezni. A Krahen faj brutálisan erős harcászatban. Rettenetesen gyorsan építkeznek, és még gyorsabban, ha valamilyen hadászati épületet kell felhúzni. A lassabb fejlődést izomerővel kompenzálják. Elutasítják a diplomáciát, kémkedést és a kereskedelmet is. A sinária, az igazi sunyi alakok. A háttérben szövegetik titkos terveiket. Ők nem fejlesztenek technikát, ők lopnak. Nem erősek, inkább egymásnak ugrasztják az ellenségeiket. A pénz számukra nem akadály, hiszen vérbeli kereskedők. A játék magyarul elérhető a GOG-on. Akinek van kedve egy kis magyar űrnosztalgiához, az első részt 5, még a második részt 10 euróért megveheti. Tegye fel a virtuális kezét, aki annak idején az informatika órának Quake 3-at nyomta, vagy legalább nyomja meg a feliratkozás gombot. Éjszakákon át nyomtuk a barátokkal, vagy botok ellen Deathmatch, vagy a Free for All játékokat. A grafika ebben az időben megdöbbentően gyönyörűnek számított. Itt láttam először dinamikus árnyékokat. John Carmack a Quake 2 után valami teljesen újat alkotott, mai játékok alapköveit tette le. Itt tanultam meg egy életre, hogy a Rocket Launcherrel az enemy lába elé kell lőni, és folyamatosan ugrálni kell, ha az ember életben akar maradni. Legalább fél percig. A Raven Softwarenek bizony volt élete a Call of Duty előtt, nem is akármilyen. Ki ne emlékezne a brutálisan véres, kommandós first person shooter játékra, a Soldier of Fortune-ra. Itt komoly gondot kellett fordítani, hogy a szüleink ki ne szúrják, hogy micsoda véres játékkal játszunk, nehogy eltiltás legyen belőle. A történet egy igazi B-kategóriás akciófilmével vetekszik. A Rend nevű terrorista szervezet ellop 4 atomrakétát, amivel zsarolja a világvezetőit, az ENSZ-t, a NATO-t, vagy bárki mást, aki eszébe jut. A kormány úgy gondolja, hogy igyekszik fű alatt megoldani a problémát, nem akar pánikot kelteni. Így a titkos antiterrorista csapathoz fordulnak, a The Shophoz. Említettem, hogy a játék igazi vérfürdő. Minden karaktert 26 különböző sérülési zónára osztottak. Így John F. Mullinszal, aki a játék főszereplője, igen változatos csonkolásokat tudunk végrehajtani. 26 pályán keresztül csonkolhatjuk az enemiket. Ki ne emlékezne a demo pályára, a metró aluljáróra? Aki szerette a Van Damme, Schwarzenegger vagy Stallone filmeket, az ezt a játékot is imádta. És mi is odáig voltunk érte. Thank you.
Will Wright a hatalmas sikerű SimCity után olyat húzott, ami még 23 évvel a megjelenés után is fennmaradt, és sikere a mai napig töretlen. Ez volt a The Sims. Létezik olyan gamer, aki ne találkozott volna a Sim-ekkel? Szerintem nincs. Egy virtuális család mindennapjait kell egyengetnünk. Megalkothatjuk karakterünket, házat építünk, lakba rendezünk, munkát keresünk, dolgozunk, halmozzuk az élvezeti cikkek vételét, amolyan felnőtt a magocsi. A játékban folyamatosan láthatjuk, hogy családunk tagjainak milyen igényei vannak. Éhes, unatkozik, fürdenie kell, és ezeket az értékeket kell minél magasabban tartani. Ez az a játék, amiről ha mesélnénk másoknak, biztos nem hozná lázba őket. Ki kell próbálni. Nem tudom, hogy annak idején miért volt ez a játék lebilincselő, de az volt. Nagyon. Ha létezik játék, aminek mindenki várja a remake-ét, akkor ez bizony a Dino Crisis. Remélem a Resident Evil 4 után ez a széria jön. Capcom lecserélte a zombikat dínókra. Az Ibis szigeten járunk. Egy elit csapat tagjai vagyunk. Csapatunk rábukkan Dr. Kirkre, akinek egy jelentés szerint 3 éve halottnak kellene lennie. Dr. Kirk a legtisztább energia után kutat, és egy rosszul sikerült kísérlet során életét vesztette. Papíron. A küldetés egyszerű. Vissza kell vinnünk Dr. Kirköt. Ám egy dologra senki nem számított a küldetés során. Dínókra. Reginát irányítjuk a teljes játék alatt, két segítőnk pedig Rick és Gale. A feladatok nagyon ismétlődőek voltak. Áramvisszaállítás, kulcskeresés, szokásos sablon dolgok. A Resident Evilhöz képest a játék sokkal könnyebb. Reméljük, a Capcom egyszer hivatalosan elhozza nekünk az új generációra ezt a játékot. Akkor lesz aztán csak Dinom Dánom. 2000-ben másodszor szállhattunk alá a pokolba. Folytatódott a Diablo sorozat. Nincs olyan gamer a földön, aki ne játszott volna ezzel a klasszikussal. Mindenki farmolta a gíreket, a rúnákat. Mentek a viták, hogy melyik karakternek melyik a legjobb buildje. Emlékszem Tibor nevű barbáromra, amit még el is mentettem később floppy lemezre, hogy örökre meglegyen. Megszámlálhatatlanul sokszor mentünk végig a játékon, és boldog mosolyal az arcunkon öldöstük a teheneket is. Én részemről szerettem a remastered verziót is, de közel sem nyüstöltem annyit, mint ezt megjelenéskor. 2000 októberében jött a PC verzió a világ legjobb akciójátékából. Emlékszem, mivel konzolátirat volt, nem volt benne egér. Még a menüben sem. Az állam leesett, amikor TPS nézetből a játék átváltott FPS nézetre. A történet szerint itt is egy gonosz szervezet elfoglal egy nukleáris bázist, és ha nem teljesíti a kormány a kérésüket, akkor bizony szégyentelenül kilövik az atomot. Ha ez még nem lenne elég ismerős, akkor elárulom. Az ellenségeink egy elit kommandóból dezertált csapat, akik game módosításon estek át. És kvázi szuperkatonák. A játék nekem nagyon nehéz volt a megjelenéskor. Jó, nézzétek el nekem, mert 13 éves voltam. Ami viszont teljesen magával ragadott, az a hangulat és a zene. Később újra elővettem, és akkor már sikerült végig játszanom. A Westwood Studios legendás játéka volt a Red Alert 2. Nálam ez volt a favorit stratégia fronton. Nem zergeket írtottam, hanem az orosz haderőt járattam csúcsra. Imádtam az átvezető videókat, ahol nem voltak éppen kis színészek szerződtetve. Az átvezetők szinte DVD minőséget karcolták, ami ekkor hatalmas szó volt. A játék grafikai motorja a Dune 2000-ből ismert, és amit soha nem felejtek el, és az egyik legjobb gamer élményem, az orosz küldetés első pályája és a mai napig általam legtöbbet hallgatott játék zene az a Red Alert 2-é. No One Lives Forever. A női James Bond, akire mindenki emlékszik a 2000-es évek végéről. Főhősünk két Archer, szerintem semmi köze a szintén titkos ügynök Archerhez. Akit egy élő szupermodellről mintáztak, Mici Martinról. A történet egy igazi kémtörténet a 60-as évekből. Két a Unity szervezet tagja, céljukat nem találjátok ki, megállítani minden gonosztevőt.
A Nova Lives Forever nem csak fantasztikus grafikájával hódított, hanem remek humorral is rendelkezett. Az újságírók a Half-Life-hoz hasonlították a megjelenéskor. Ami mai szemmel mosolyt csalhat az arcunkra, hogy kifogásolták a hatalmas gépigényt. Az ajánlott gépigén egy Pentium 3 750 MHz-es és 128 MB RAM-mal rendelkező gép volt. Sajnos a játék nem érhető el GOG-on. Akinek lehetősége adódik a végigjátszásra, valahogy mindenképpen tegyen vele egy próbát. Tony Hawk 2. Remélem van köztetek olyan, aki emlékszik még a Fubo márkára. Nagyon sokan voltak deszkások a 2000-es években. Elsősorban nekik készült a Tony Hawk sorozat, aminek a második részével szerintem sokan játszottunk. Baromi jó zenék, fantasztikus trükkök, és sok pálya vezetett az útig a Bika viadalhoz. A játék hála égnek nem vette magát komolyan. A pályákon időre kellett végigmenni, akarom mondani gurulni. Különböző küldetéseket kellett végrehajtani pontokért. Összeraktuk a skate-szót, felszedtük a videókazit, vagy éppen a legemenőbb trükköket próbálgattuk, hogy meglegyen a kellő pont a következő pályához. Slidoltunk helikopteren, deszkáztunk űrlénnyel, és a végén szembenéztünk a bikával. Imádtam. Imádtuk. Köszönöm, hogy időt szántál a videómra, kérlek ne felejts el feliratkozni, és mindenképpen hagyj itt egy kommentet, hogy neked ebből az évből mi volt a kedvenc játékod.